2012. júliusa. Magyarország. Hosszú évek teltek el az első lemez óta. Országunk és nemzetünk a 80-as évek végén történelmi lehetőség kapujában állt. A változásba vetett hitünknél talán csak naivságunk volt nagyobb. Teltek az évek, de a változás elmaradt. Pénzügyi és politikai helyzetünk romlott, kiszolgáltatottságunk folyamatosan nőtt. A trianoni békeszerződés a mai napig érvényben van. A határon túli magyarság azóta is elnyomásban él. Csapdába ejtették Magyarországot. Kihasznált minket a nyugat. Otthonaink hamarosan idegen kezekbe kerülhetnek, ha nem tudjuk fizetni az uzsorát. A volt kommunista vezetők és utódaik háborítatlanul gazdagodnak, utasítanak rendre minket. Ezek mind ugyanazon idegenszívű, nemzettelen pénzügyi körök kiszolgálói, egy gonosz terv engedelmes katonái. Semmilyen nemzeti múlt, érték, hagyomány nem érdekli őket. Csak a profit. Ezek nem magyarok. Minket és nemzetünket mindig is lenézték, megvetették, testvéreinket börtönbe zárták. Már nem is leplezik, mire kellünk nekik, és bajósan feldereng sötét jövőnk is. Igyekeznek a fejünket sárba nyomni, hogy véletlenül se legyen eszmélésünk, tiszta rálátásunk büszke múltunkra, sorsunk alakulására. Ez már fennmaradásunkat veszélyezteti. Már nem vagyunk naivak, tudjuk, nem várhatunk, nem számíthatunk senkire, csak magunkra. Tegyünk hát rendet saját portáinkon, falvainkban, városainkban, országunkban. Mert ha bennünk rend van, akkor leszünk csak képesek igaz vezetőket találni, akik nemzetben, hazában gondolkodnak. Fogy az időnk.